Jó napot kívánok! Hallottam már Szenes Hannáról, mert most nem tudom, hogy tudja, hogy elnevezték ezt a parkot Szenes Hanna parknak, igen. És hogy tudja, hogy ki volt ő, mikor élt, vagy... Nem hallottam. Őszintén nem hallottam. Én nem tudnám megmondani. Valamit olvastam róla, de igazából nem tudom. Nem foglalkozom vele, nekem szénatér marad, amióta gyerek vagyok, itt élek a kerületben, nekem ez szénatér. Megmondom őszintén, nem tudom sajnos. Nem ismerem, nem hallottam. Nem. Szóval én arra tippeltem, hogy valami repülős. Sportoló volt? Látom, hogy olvassa Igen, a verseket, a Márai. hogy esetleg már eljutott a Szenes Hanna versig is, és hogy tudja, hogy ki volt Szenes Hanna esetleg? Nem tudom, de azt a múltkor olvastam. Akkor itt tetszik lakni. Hogyne? Hát itt lakom 65 éve, 75 éve. És mire emlékszik Szenes Hannáról? Hát nem semmit. Csak, tudom, Csak a verseiről. Nem, ezt tudom, ami itt van. Én azt tudja, hogy 1944-ben pont itt végezték ki. Szemben. Jézusom, Igen. szegény. Igen, azért nevezték el ezt a parkot róla. Azt se tudtam, hogy ez úgy hívják. A szobra egyébként is ott van az egész története leírva, Igen? hogyha esetleg érdekelné. Igen. Hol? Itt rögtön, a térnek a csücskén. Megnézem. Tudod-e, hogy ki van azon a szobron? Hát aki rá van írva, gondolom. Do you know who was Hanna Szenes? Have you heard of her? You know, look. Tudom, második világháborús, tehát zsidó származású volt, elment Izraelbe, vagy nem tudom, hogy hova. Igen, Palesztinába. Képezték, és aztán visszajött, és ledobták szerintem, vagy nem. Nem ő volt az, akit ejtőernyővel ledobták? Igen. Kivégezték, ha jól tudom, pont igen. itt. Itt szemben a Margit. Igen, mert itt volt a kórház, és ott volt a fogház, igen, a másik oldalon. Szenes Hanna akár lehetne a magyar Anna Frank is. De itthon 10 emberből talán egy tudja, hogy ki is volt ő. Megosztó, lázadó egy Jeanne d'Arc. 1944. november 7-én mindössze 23 évesen végezték ki a Margit körúti fogházban hazaárulásért, miközben azért tért vissza ide, hogy a sorstársait mentse. Vele kapcsolatban sokszor felmerül az a kérdés is, hogy vajon ki is volt valójában a hazaáruló. Többek között erre kerestük a választ a Hanna Szabadesés több szólamban című előadás készítésekor. Hanna és Gyuri alakját a színpadon 2 fiatal színész varázsolja élővé, rendkívüli alakítással. Olyannyira, hogy életemben először szinte elfelejtem, hogy színházban vagyok. Csak Hannát és Gyurit látom, akikhez oda szeretnék menni, megölelni őket. Az a vágy, hogy ez a történet színpadra kerüljön, az Eszter, Bíró Eszter ötlete és dédelgetett álma. Nem is rövid ideig, éveken keresztül. Azt hiszem, hogy azért lett számomra annyira fontos Szenes Hanna, hogy egy idő után azt is gondoljam, hogy ne csak a verseit énekeljem, hanem megjelenítsem őt a színpadon, mert nagyon kevés az olyan női alak, mint ő. Volt egy megbeszélésünk, ahol én szembesültem azzal, hogy igazából én Szenes Hanna történetét évek óta hordozom magammal, és annyira sorszerű volt, amikor az Eszter egyszer csak így írt nekünk, és megkérdezte, hogy lenne kedvünk részt venni ebben a munkában. Lehet, hogy nagyon mélyen én abban bízom, hogy ezt a naplót majd valaki el fogja olvasni. Belolvastam a naplóba, és nagyon megragadott ez a történet. Miután ő nagyon sokat ír arról, hogy ő ír, vagy írni szeretne, vagy szeretné, hogyha fennmaradna az írói élet műve is, hogy ez valahogy egy ilyen tisztelgés is lehet szerintem előtte, hogy az ő szavaiból, az ő soréból létrehozni egy előadást, az ő szövegével, ami róla szól. És nem is feltétlenül lineárisan, hanem az volt ez Eszter gondolata volt, Eszter ötlete volt, hogy
Azt szeretné, hogyha ilyen intuíciók és benyomások mentén állna össze a történet, és nem egy történelemórát tartanánk. Hát nehéz volt szerintem kutatni, mert hogy mindenünk ott volt, tehát hogy ez az egész Szenes Hanna életmű az előttünk van most már, és ugye ebben a könyvben így mindent fel lehet lelni, és ott vannak a versek, a levelek, a naplók így egymás után, és mégis valahogy nagyon sok kimondatlanság meg hiány van szerintem azért ebben a történetben. Én nem írtam még verseket, sem szíveket, sem nyerseket, s itt állok mostan íme, s eljátszom másik rímein. Én nagyon régóta ismerem Szenes Hannát, mert nagyjából én is 13 éves koromban olvastam a naplóját, mert ő 13 évesen írta ezt a naplót, és már akkor nagyon úgy éreztem, hogy jól tudok vele azonosulni, mert nagyon sok közös van bennünk. Nyilván, hogyha valakinek van egy álma, már pedig ez egy több éves álma volt, hogy ezt az előadást megcsinálja, akkor a több év alatt, amíg nem talált hozzá rendezőt, nyilván voltak elképzelései, hogy ő hogy csinálná meg, mert nyilván tudja kikapcsolni az agyát, hogy ő ezen ne gondolkodjon. Ez egy hosszú folyamat volt, mert ugye először csak egyedül voltam, és egyedül könnyű álmodozni, meg könnyű azt gondolni, hogy na, én majd tudom, hogy ebből mit kéne csinálni, de ehhez ugye kellettek alkotótársa. És Eszterben az volt a csodálatos, hogy teljes egészében rám bízta magát, és olyan alázattal csinálta végig ezt a hónapot, és csinálta meg minden ötletemet, akár azt, hogy egyensúlyozik egy kockán egy kőtáblával, hogy egy pillanatig nem volt kérdés, hogy ebből aztán valami tartalmas kerek egész szülessen. Könnyek borítják torkunkat, vaskezek összeszorítják, számszélek kínosan megremeg, azt mondjuk sírunk, mi emberek. Számomra az volt a legfontosabb Hanna karakterének megformálásában, hogy ne formáljam meg. Annyira érzékenyen és finoman hozza ezt a női figurát, és annyira jó, mert hogy ő is ugyanolyan kislány tud lenni, amilyen szerintem a Hanna az elején, sőt még talán utána is egy kicsit. Nem próbáltam meg olyan lenni, mint Szenes Hanna, vagy nem próbáltam meg eljátszani őt. És végül is ez olyan, mint hogyha magamból megmutatnék egy részt, amit eddig nem mertem megmutatni. A csúrimás! Egy. Mától fogva vegetáriánus vagyok. Talán nem vagyok annyira bátor, csak szerettem volna az lenni mindig. Az emberi jogok megerősödése a 20. században, már amennyire sikerült, nyilván ez is tök ambivalens, az azért valahogy megerősítette az emberi élet értékét, és akkor ehhez képest kifejezetten foglalkoztat úgy általában is, hogy mit jelent az, hogy valaki fontosabbnak gondol egy ügyet, egy célt, a hazáját, egy eszmét, bármit a saját életénél. Az, hogy szerintem Szenes Hanna történetét el kell mesélni, az azért nagyon egyértelmű is adott, mert nagyon kevesen tudnak róla egyáltalán. Most, hogy oké, hogy volt ez az emlékév tavaly, és többen is mondták, hogy sok szó esett róla, és voltak különböző műsorok, de valahogy mégse került be a köztudatba, mert akármikor, amikor elkezdtünk erről beszélni másoknak, Kristóffal, mindenki visszakérdezett, hogy de kicsoda Szenes Hanna amúgy, hogy ő így ki volt, így nem is hallottunk még róla. Olyan sok dolgot mondott ki 1934 és mondjuk 1944 között, tehát amíg élt, ami ma is etalon. Vannak olyan dolgok, amit ma nem merünk még kimondani, vagy csak gondoljuk, de nem merjük elmondani. De az ő karakterén keresztül én ezt simán elmondhatom. Ez egy budai lány története. Egy lányé, akinek volt bátorsága elhagyni Budapestet egy jobb élet reményében.
aki olykorban élt, amikor a háború ok volt az emberi méltóság eltiprására, a közönyre, a vérontásra, aki Palesztinában kétkezi munkával akart egy új országot építeni, de képes volt áldozatot is vállalni. Visszatért a megszállt Magyarországra egy titkos brit ejtőernyős alakulat tagjaként, hogy akadályozza sorstársai deportálását. Nagyon jó, hogy nem arról szól az előadás maga, hogy de mi történt akkor vele, és hogyan bántak vele, és hogyan szóltak hozzá, vagy hogyan fordultak hozzá, hanem ez a borzasztó nagy vakmerőség persze, meg teljes felelőtlenség, meg szóval lehet arról beszélni, hogy így mennyire volt a jogosultsága annak, hogy ő visszajött, amikor visszajött, vagy mennyire lehetett hinni abba, hogy ez a terv egyáltalán működhet el. Nagyon kevés az olyan női alak, mint ő, aki nem csak verseket írt, nem csak valamit próbált csinálni a saját korában, amivel meghaladta a korát. Van mellette szerintem valami olyan erő, amit szerintem nagyon fontos megmutatni ebből, hogy mégse egy budai lakásban ücsörgő kislányról van szó, aki a naplójában beszél arról, hogy milyen a cionizmus, vagy hogy mit gondol a zsidók jövőjéről, hanem ő tényleg elment Erecbe, és tényleg mosta azokat a szennyeseket, és művelte azokat a földeket, és fejte azokat a teheneket, és kint a természetben gondolkodott arról, hogy hogyan lehet újraépíteni ezt a nemzetet, és mi az útja ennek a vállalásnak, és ő mit tud ebből így hozzátenni, és aztán fogta magát, és tényleg visszajött ide. És életem a partnere Eszternek a színpadon, aminek voltak nehézségei is, nyilván, hogy nem mindig láttam kívülről, de közben meg jó leső volt belemászni ebbe a történetbe személyesen is, és úgy együtt lélegezni vele, és nem csak nézni kívülről. Kristóf szerintem nagyon sokoldalú tehetség. Én rettentő hálás vagyok a Kristófnak, hogy ennyire alázatosan végig tudja kísérni Hanna történetét, sokszor a háttérből, sokszor partneremként. Ez azt gondolom, hogy nekem is nagyon nagy segítség, és a nézőknek is. Útra keltem, mert hívtak hát, útra keltem. Náj, náj, útra, hogy el ne essen. Viszont ha már Eszter egyébként énekesnő is, akkor zenésítsünk meg ebből verseket. Viszont nagyon fontos volt számomra, hogy ne musical, vagy ne egy ilyen zenés színházi előadás szülessen, hanem igyekeztünk Rékával olyan dramaturgiai pontokat találni, ahova egy-egy vers úgy illeszthető be, hogy önmagán is túlmutat kicsit. És aztán Födő Sándor nagyon csodálatos ízléssel, nagyon finom zenei világot hozott létre. Mázlistának mondhatom magam, mint amúgy egész életem során, de most is, mert mindig olyan emberekkel dolgozok, akik rám kíváncsiak akkor. Én nagyon szeretem a nulláról, meg megformálni a hangulatát, meg a karakternek a hangulatát. Én a Hannának írtam a zenéket, és nem az Eszternek. Tehát, hogy nekem ilyenkor meg kell találni magamban a Hanna karakterét, és persze ezzel irányítani zeneileg, hogy szerintem ilyen a Hanna. És utána az Eszter is feltölti, és aztán amit a Kristóf még hozzátesz, az meg még 100% legalább. Óriási boldogság, hogy ő tud csellózni, és 14 évig ezen a hangszeren játszott, aztán kiderült, hogy tud énekelni, kiderült, hogy tud ütni, és szerintem amúgy mindent tud. Az, hogy a színház lehetőséget biztosít arra, hogy még zenéljek is benne, az olyan, mint egy ilyen Kánaán. Nekem volt régen egy ilyen zongorám, csak nem volt elektromos, hanem egy ugyanilyen kis picike hátizsák méretű, piros színű,
Volt, azt tudtuk, hogy van egy Petőkatánk, aki majd megcsinál bármiből bármit. Kapott egy gyönyörű borítást, amitől néha ez egy ejtőernyős hátizsák, néha csak egy nehéz a börtönbéli napokban vagy hetekben egy nehéz teher, amikor még be van csomagolva, amit a Hanna fölemel, de akkor még nem tudjuk mi az. Tehát egy nagyon jó játék színészileg is, és nekem meg bőven elég volt egy teljes darabnak a lekíséréséhez. Azt, hogy végül ezt a darabot szabadtéren fogjuk bemutatni, álmomban sem gondoltam volna. De visszagondolva, fantasztikus volt ott játszani, egészen különleges atmoszférája volt ennek a múzeumudvarnak, és rettentően hálás vagyok a lehetőségért Lőrinczi Györgynek, a Szentendrei Teátrum igazgatójának. Szabad kezet kaptunk, hogy Szentendrén belül milyen helyszínt választunk, és többek között megmutatták nekünk a Vajda Múzeum udvarát, amivel Eszter is, meg én is elsőletesre beleszerettünk. Nagyon féltünk a Szentendrétől, hogy ez szabadtéren elvész, és a külső zajok, és jön egy helikopter, és uggat a kutya, meg nem tudom. De nagyon odavaló volt végül, és a Jurányiban meg máshogy odavaló. Tehát olyan, mintha két teljesen más feldolgozása lenne a témának. Azt különösen meg kell jegyeznem, hogy amikor elkezdtük próbálni az előadást, de már előtte is, én a Jurányitól és kifejezetten Kulcsár Vikitől olyan bizalmat kaptam, amit korábban még nem tapasztaltam meg. És ez nekem nagyon sokat segített. Ez a fajta bizalom, hogy ő azt gondolta, hogy én képes leszek ezt a Kristóffal és a Rékával és a Petőkatával együtt megvalósítani. Az, hogy az emberben bíznak, és mondjuk rám bíznak egy ilyet, hogy na, akkor életedben először csinálj egy látványt, az mindig nagyon inspiráló. Eleve úgy indult csak a jelmezt, és utána lett az, hogy esetleg az egész látványt, úgyhogy ez egy ilyen nagy challenge is volt számomra. Szeretem, amikor elkezd valami önmagán túl is jelenteni valamit, vagy sikerül olyan képeket találni, amik jól összekötve hozzátesznek még az egész, önmagán túl is az egész élményhez. Én szakmám szerint színésznő vagyok, tehát én nem is mondhatom egyáltalán azt, hogy nekem ez én nem tanultam a látvány vagy jelmeztervezést, hanem figyelek, és ebből a megfigyelői álláspontból, meg a színésznői érzeteimet, hogyha összeeresztem, akkor ebből a kettőből szokott így megszületni valami, amihez meg megkeresem a megvalósítási formát. Amikor ezt a történetet elolvastam, akkor valamiért olyan érzetem támadt, mint hogyha a földben feküdnék gyökerek alatt. A tér közepén lebeg egy gyökérzet. A gyökértelenség, ahogy valaki elhagyja a hazáját, de aztán visszajön, tehát mégis csak visszahúzzák a gyökerek. Ha egy fa már haldoklik, de ott áll több száz éve, akkor hogy a mi életünk is ilyen, csak rövidebben, valahogy jelen vagyunk, olyan természetesnek vesszük a létezésünket, ahogy áll egy fa, de hogyha az elkezd elpusztulni, akkor menthetetlen, vagy nagyon nehezen visszafordítható az a folyamat. Két lépéssel mérem a szélét, kérdőjelként lebeg az élet. Egyébként is ez az intim tér, amiben játszuk, ami gyakorlatilag egy nagyobb nappali méretű terem, nem ad arra lehetőséget, hogy az ember egy pillanatra is úgy tegyen, mintha. Remegő hangon, potyogó könnyel téptünk föl sebeket, jól. Tehát, hogy ez egy olyan visszajelzés, mert úgy föltépni sebeket, hogy ez nem jó, az akkor ugye egy hitelét veszti az igyekezetünk is, független attól, hogy most a darab sikeres, nem sikeres. Ez nyilván nem egy musical, és nem egy végjáték. Van benne, én azt gondolom, feloldás, van benne humor, mert az kell
nekünk is, és volt a Hannában is. És ő, ahogy hozzáállt ehhez az egész missziójához, abban is van valamilyen jellegű megnyugvás, a puszta jelenlétében. Nagyon le kell csupaszítani magam, érzelmileg, fizikailag és minden szempontból. Ott abban a pillanatban kell minden egyes előadásnak megszületnie. Nekünk sem könnyű, én azt gondolom, ilyen darabbal, az Eszternek meg pláne, mert ha éppen akkor ő ezt elkapta, és meg tudta formálni, az pont azt jelenti, hogy aktuálissá vált benne. Mert megszületett és megtalálta magában azt a Hanna darabot, amilyen szerintem minden emberben kell, hogy legyen. Szerinted lesz háború, Anikó? A puskaporos a helyzet. De azért én még bízom a békében. Az, hogy ez 2022-ben mennyivel jelent majd többet, és mennyivel lesz még aktuálisabb, mint 2020-ban, ezt nem is sejthettem. Pont ugye az orosz-ukrán háború közben zajlott ennek az anyagnak így az előkészítése. Gyakorlatilag nagyon sokszor az volt az instrukciója Kristófnak, hogy Eszter, csak mondd el, mindenki fogja érteni. Szerintem nincs olyan hősnő vagy hős, aki ne lenne bármikor aktuális, ha valami olyan dolgot vitt végbe, ami emberi. Ez hihetetlen kihívás, de hihetetlenül feltölt, és talán ezért érdemes ezt a szakmát választani, mert egyébként iszonyat sok kudarcot, meg fájdalmat, meg hullámvölgyet él meg az ember közben, és nagyon kevés boldog pillanatot. De a Hannával most nekem nem tudom elmondani, hogy mennyi ilyen boldog pillanatom volt, és a bemutató után is, a budapesti bemutató után is, a szentendrei bemutató után is 2 centivel a föld fölött lebegtem. Az ember marad, meg ember akar maradni, és aki a fejlődést és a jót keresi, annak ezt látnia kell. Most is, és ha 100 év múlva játszanák, remélem még lesz 100 év múlva bármi, és színház is, akkor is legyen aktuális. Tehát, hogy nincs olyan történet elmesélés, amiben nincs valami tanulság. Kezdve a magyar népmeséktől, vagy a szájhagyomány útján a fonóban született egyszerű embereknek a történeteitől.